a beatet, tesó, mint a rendőr Escobart. Nála csak a kár és puri, nálunk tesó, eszkort lányok. Azt mondják, hogy nekem tejjel valamit az asztalra. Ha leteszek 2 kilót, akkor azt mondják, hogy nagyba van. Jobban csúszik le a pill, mint a többi kábítószer. Bélyem, azt kérdezem magamtól, hogy én is számítok-e. Fehér füst a számon kifolyik, és tiszta jelenet. Csöndben maradok, addig mehet tesó a felelet. Hátamon a backpack, üres lett a táska. Nem megyek és ahova be, nem tudom, mi lesz másnap. Nem megyek be abba a szobába, mert ott fény van. Istenekkel nem találkozok soha, ez miért van? Nem tudom, mit csinálok, de szép a lánynak kék a szeme. Azt mondta, hogy nem focizik, tesó, bedolgott egy felet. Nincs nálam plek, csak egy prekteli bag. Akkor lett az a cél, hogy nem tudom, hova meg. Vörös lett a szemem, kérdezi a lányka, mi van velem. Nem mondok neki már semmit, körülöttem gatyag szemek. Itt ez a hája, ő tesó, a rendőr Escobartot szeretem. A cigi füstjét, tehát ezért inhalálom. Füst a számon kifolyik.